Jó estét kívánunk mindenkinek! Itt vagyunk Antwerpenben, a Flamand Érdek nevű belga politikai párt központjában, ahol Philippe de Winterrel, a párt egyik vezetőjével fogunk beszélgetni. Good evening, Mr. de Winter! Jó estét kívánok, de Winter úr! Először is arra lennék öntől kíváncsi, hogy mit gondol az Európában jelenleg zajló migrációs válságról. The crisis in Europe is not only a political crisis. Az Európában zajló válság nem csak politikai eredetű. A véleményem szerint ez a civilizációnk, az identitásunk krízise. A jelek szerint Európa erejét abban akarják megmutatni, hogy multikulturális, különböző népek élőhelye. És ez a gondolkodás nagyon sok problémát szül. A tömeges bevándorlás iszlamizációt jelent, az elidegenedést a különböző kultúrák között, és identitásbeli konfliktusokat is okoz. Ebből pedig rengeteg harag és frusztráció származik az eredeti európai emberek részéről. Ők már fel is lázadtak az európai elit a politikai rendszer ellen, mert egyszerűen nem akarják a multikulti társadalmat, a tömeges bevándorlást és az iszlamizációt Európában. Jelenleg kettő különböző Európában élünk. Van az emberek, a nemzetek Európája, és van az EU Európája, ami az elitet jelenti, a politikai korrektség Európája. Ez a politikai elit rá akarja kényszeríteni az emberekre a saját akaratát, és ez egy hatalmas konfliktus. Ez egy kulturális, politikai csata, harca valódi Európa, az emberek Európája és az Európai Unió intézményei között. Ön több könyvet is írt az iszlámról. Mi a baj az iszlámmal? Az iszlám nem tartozik Európához. Az iszlám nem kompatibilis Európával. A mi európai értékeinkkel, a mi európai életünkkel. Az iszlám soha nem fog beilleszkedni a mi európai civilizációnkba, mert az ő értékeik teljesen ellentétesek a mi értékeinkkel. Vegyük például a szólásszabadságát, a nemek elkülönítését a mecseteikben, a férfi és a nő közötti különbséget. Nincs közös metszet az ő értékeik és a mi európai életünk között. Éppen emiatt ki kell tiltanunk őket Európából. Ki kell mondani, hogy többé nem élhetnek itt iszlám közösségek, mivel nem tudnak alkalmazkodni az európai civilizációnkhoz. Én nem gondolom azt, hogy a jövőben az iszlámnak helyet kellene adni Európában. Európa mindig is az iszlám ellen volt. Az iszlám volt az első és a legfőbb ellenségünk. A történelem során már kétszer is meg kellett küzdenünk ellenük. Szerintem jelenleg, ami történik, az a harmadik iszlám invázió Európa ellen. Emiatt meg kell védenünk magunkat, mert a nagyvárosaink, mint Antwerpen vagy Brüsszel, Amsterdam, Párizs, Berlin és rengeteg más város már testközelből megtapasztalhatta, hogy ellenséges térnyerés zajlik az iszlám részéről. Ők soha nem fognak integrálódni, soha nem fognak asszimilálódni. Ők csak a saját életvitelüket akarják ráerőltetni a mi európai állampolgárainkra, akik ezzel kisebbségbe kerülnek a saját városukban, saját országukban. We are now here in Antwerp, but our flat. Mi jelenleg Antwerpenben vagyunk, de a lakásunk Brüsszelben van. És ha én mondjuk szeretnék egyet sétálni a városban, akkor csak elvétve találkozom belga emberekkel. Mit gondol ezen észrevételemről? Meet a Belgian man. What do you think about that? Well, the first and most important problem. Az első és legfontosabb probléma Nyugat-Európában a nagyvárosokkal van, hiszen itt a legnagyobb az iszlám térnyerése. Megpróbálják kolonizálni Nyugat-Európát, és a nagyvárosokban már sikerrel jártak. Brüsszel már nem Európa központja, hanem az iszlám fővárosa Európában. Is not longer the capital of Europe. It's the capital of Islam in Europe. És ha már Brüsszelről beszélünk, mi a véleménye az Európai Unió bevándorlási politikájáról? Well, the EU policy is a policy of open borders.
Az EU politikája az úgynevezett nyitott határok politikája. Ők kedveznek a tömeges bevándorlásnak, a multikultinak, politikailag korrektek, és azt gondolják, hogy mindenkit be kell fogadnunk Európába, az összes menekültet, bevándorlót és illegális migránst, akik a világ minden tájáról érkeznek. Ha ezt tesszük, az Európa végét jelenti. Ezt tudjuk jól. Így lesz Európából Észak-Afrika egyik része, egy iszlám kontinens. Azt gondolom, Európának a nagyobb része ezzel a nyitott határok politikájával torkig van. Ők ezt nem akarják többé. Éppen emiatt szavaznak jobboldali, nemzeti érdekeket képviselő pártokra, akik alternatívát mutatnak az Európai Unió nyitott határok politikájával szemben. Flamand Érdek, mi a pártjuknak a hitvallása? Miért szükséges az önök hangja Belgiumban? Well, the message is very simple. Stop immigration. Az üzenet nagyon egyszerű. Megállj a migrációnak. Nekünk a saját flamand embereink az elsők. Mi a saját országunkat szeretnénk megtartani. Ebből adódóan nagyon hálásak vagyunk például Magyarországnak, de más közép-európai országoknak is, ahol megmutatták, hogy van más lehetőség is. Az emberek kedvelik Orbán Viktort, de másokat is, hiszen látjuk, hogy hasonló folyamatok zajlanak már Nyugat-Európában is. Vegyük például Matteo Salvini-t Olaszországban, Strachét Ausztriában, vagy jó barátomat Geert Wilderst Hollandiában. De ugyanez a helyzet Dániában is. Látjuk, hogy a dolgok változnak, méghozzá jó irányba. Ez egy új Európa, olyan Európa, amely visszanyeri saját identitását, amely megállt parancsol a tömeges bevándorlásnak, amely ellenáll a multikultinak és az iszlamizációnak a kontinensünkön. Mi Magyarországról érkeztünk, a kormányunk hozott egy kemény döntést a bevándorlás ügyében. Orbán Viktor azt mondta, mi nem akarunk bevándorló ország lenni. Mi a véleménye ezen álláspontról? Viktor Orbán has right. I stand with Orbán. Orbán Viktornak igaza van. Én Orbán és a magyar kormány mellett állok ki. Orbán nekünk példa, ő mutatta meg, hogy lehetséges ellenállni az Európai Uniónak, és felépített egy másik politikát a migráció témakörében. Ebből adódóan azt mondom, hogy szövetségeket kellene kötnünk, nekünk, nyugat-európai jobboldali pártoknak Orbán Viktorral, hiszen ami jelenleg történik Európában, az nem más, mint iszlám térfoglalás. Minket lerohantak a muszlimok. Gyarmatosítás zajlik az európai kontinensen az iszlám részéről, de Orbán megmutatta, hogy mindenkinek lehet a saját útját járni, és saját politikát alkotni az Európai Unió nyitott határok politikájával, az iszlamizációval és a multikultival szemben. És ő volt az, aki figyelmeztetett mindenkit, hogy vissza lehet nyerni a saját európai keresztény hagyományainkat a kontinensünkön.